Kaptam a kis pénzt, menjek, de verjen, mert utána meg azt mondjuk, hogy viszonylag elbaszom a szociálisomat, már tesznek szociálisra, nem jövök vissza még valamit, minek menjek én oda? Én telefonáltunk, te telefonáltál. Milyen hazug a bolond? Hát kicsi, milyen hazug a bolond? Vágj egyet. Hát de én belevágom a képbe. Azt mondta, megcsaltad. Ő engem. Azt mondta, hogy te neked van embered. Azt mondja, ennek, ő meg itt van a Most milyen munka már ez? Nem veszek egy lesjobban. Ha engem nő, most nem azért, mert én nézem. Mert én biztos nem csaltam meg az Isten verjem. Hey, már most már az Isten verjem volt. Na, nekem nem veszekedek, már egyből ott van egy ember, tegyük fel egy idegenyek. Sose láttam, vagy látásból. Veszekedek, mondjam, üssétek agyon, lamkot faszol, nem állfat, akkor engem szereted. Na most bátyja. Na most, ez nem vicc. Akkor engem szeret engem. Én egy kólát ittam. Komolyan nem. Na, pedig most akartam olyan meg. Komolyan nem. Esküszöm, még egy kólát ittam. Akkor minek kellett neki telefonálni? Igazából lejárt a szerződésem, de már hétfőtől kezdek sárgába minden nap fizetnek. Akkor most intézem a szociálisomat, mert már lejárt a izém, a 3 órában ledolgoztam, jár a szociális, basszol el az jó, hogy menjek oda, de tudod, nekem is kell menni dolgozni. hogy tudnánk visszajönni? Mert ott az utolsó pénz is volna, ott már visszafele nem volt pénzünk, nem volna. A testvére is, meg az anyjával is. Csak a felszálljunk felszálljunk a vonatra, így stoppolva jönni. Hogy a helyzet, hogy jövünk vissza, hogy lesz, a pénzünk évesnek, na. Azt mondja, hogy mindig más emberrel vagy. Na, adja már félnek! Nem hülyéség. Nem azt mondta? Jaj! Mert nem olyan. Jó, beszélget, de nem olyan. Én nem... Mert részegen, meg onnan, de nem olyan. Hát így csak vagy ott a munka, őt leszandálnak, meg kislopnének. Az biztos. Hagytam én az egész életet. Meg a vita. Én dolgoztam a Digétbe is, itt is megismertek a főnökök. Azt a Miskolcon. Takarítónő voltam, 10 szobát takarítottam. Egyedül. A feleségem megint 10 szobát. Nem semmi. Mit? Sanyi, te? Én csináltam annak idején. Na, Miskolcon a Digétbe. Dolgoztam a parlamentben, Na. Szemerék utcában. Most meg a főnök Ideges megismert zsarkolásával. engemet. Abasszál. Azt mondja, hogy megismerted magát, azt a feleségemmel dolgozott a Digétbe Miskolcon. A 10 szobákat takarítottam. Azt mondja, ó, Dudát, úgy engedtek már. A 20. Nem könnyű volt.